A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Versenyautós adás vár ma rátok. Én nagyon várom, hiszen van egy olyan modell, egy Porsche, amit nagyon régóta szerettünk volna meghívni, és Raffi a tulajdonosa most idehozta nekünk, de előtte egy csodabogár következik, amit negyed órán keresztül tanultak a fiúk a tulajdonostól, hogy kell vele menni, meg mit kell róla tudni. Én semmit nem tudok, úgyhogy csak kérdezni tudok. Mi ez a Speedcar? Ez mit kiderült, ez egy márka, egy spanyol cég gyárt ilyeneket. Alapvetően kétféle verzió van belőle, vagy ez a Suzuki GSX-er motoros, 1000-es, vagy Yamaha motoros. Hát ez igazából egy csővázas kaszni, ami rajta van egy ilyen műanyag borítás, ahogy látod, még ajtó sincs. Tehát ilyen hegyi felfutó, meg ilyesmikre lehet itt tök jó. 490 kg. És ugye 185 ló az alap GSX-er blokk, de ebben van még egy kis okosítás. Tehát mondom, közel 200 lóerő, azt mondta az úr. Akkor azért a súlylóerő az egész barát. Az egész vállalató. Igen, tehát hogy így. És mit tanulgattatok a belsejéből? Mi volt a sok oktatás? Rajtprogram, ilyesmi? Van rajtprogram, meg hogy használjuk a váltót, meg fordulatszám, meg olyan apróságokat. Elcsíptem ilyeneket, hogy 9000-től 11 000-ig megy. Ott megy jól, igen. Ja, ott megy jól. Ott megy jól. 12 félnél beszabályozva, hogy ezek a blokkok alapvetően egy normál motorban, hogy azért tovább forognak. Szerintem 14 körül valami 13 hetet, vagy ilyesmit mondott az úriember, de hogy itt visszavették 12 félre, mert hogy ott már úgyis csak forog, de nincs ereje. Inkább váltani kell föl, és akkor halad előre. És akkor középmotor, hátsó kerékhajtás. Középmotor, hátsó hajtás, és hát ez a 490 kg azért az sokkoló. Urak, én nem tudok mit mondani. Játsszuk le ezt. Imádkozzunk. Nem tudok mit mondani, de egy-két miatyákot. Ja, mit akartam? De egy kő volt az. Ne nyitogasd az ujjat, kő volt. Mit akartam? Nem akarok menni. Menjél! Melegítsed! Valakinek lehet bele se férek, fel kell áldozni magát, ja, ha már vasárnap. Kell segíteni a bekötésbe? Nem tudom. Akkor azért menjél, Jani, segítsél. A lekötésben, nem? És tudod, nagyon be van szabra, túloldalt ki is mászik. Hűha. Ilyenkor jut eszembe, hogy ezt minek is csináljuk. Ez fordítva van, jól látod. Szerintem te majd sisakba szállj, Jani, mert te ezt nem tudod fölvenni. Jó utat! Az a baj, hogy a melegítő tempó is már 52, tehát ennyire szoktatok gyorsulni állóból. Messziről nem tudom, megkülönböztetnék rossz autótól. Igen. Csúszkáltatja a hátulját. Túrassa, úgy mondanám. Ennél nem kell a hangot venni külön, mert szerintem itt lesz. Igen. Ez a GoPro is letilt. Igen. Torzó. Nem biztos, hogy elég meleg az eleje. Micsoda? Nem biztos, hogy elég meleg az eleje. Ja, te vagy az? 76? Darabos volt a megindulás, de amikor megindult, akkor úristen.
Macöcske! Kicsit tornás. Tornás a buli. Lesz jó a hőmérsékletemel. Na még farolgat vele? Melegíti neked, belátom. Rájött a görcs, basszák. Első kör 44-8-13, összidő 1-23-7-40. Kérlek szépen a Formula Renault előtt van, abba a tizedbe. Az a Volkswagen Polo Supercar meg a Formula Renault között van. Aha. De hogy igazániból azért például a GT3 ugye a 43-679-ével még utcai autóként is jobb. Nem rossz, nekem gyorsabbnak tűnt, de valószínűleg az a hangja. Nekem is gyorsabbnak tűnt belül. Aha. A rajt nem volt jó. Az igen, ott egy kicsi fulladás volt, igen. Ott belefulladt abba. És összességében? Összességében nagyon mókás vezetni, mert tök jó ereje van, nagyon könnyű. A kormánya picit nehéz, az igaz, tehát azzal azért kell egy kicsit dolgozni, tehát azért nem könnyű vezetni, de jó pofa a hátulja, gyönyörűen fordul. Tényleg gázzal játszik, könnyedséggel lehet csúsztatni, és az nagyon-nagyon jó móka. Úgyhogy élményre nagyon jó, de én is azt hittem, hogy ennél gyorsabb, mert érzésre gyorsnak érződik, persze az is, hogy jön a levegő, meg minden, az vicces. Hozzátéve, hogy persze az első kör nem volt annyira ideális, de... Megmondom, én azért éreztem, hogy gyors, mert hogy nagyon nagy a hangja, tehát majd látni fogod, hogy a két váltás az egyenesben az ilyen... Hát igen, ott nagyon. Ez ugyanaz volt nekem. Meg se sikerült a Nem, szerintem meleg hozzá a stick ahhoz, hogy megfogassa. Lehet, megtapad. Igen. Meg forgatni kell. Elfejtettem nézni nálad a tempót a második körön, de majd most nem felejtem el, most figyelgettem, hogy mennyivel értek oda. Egyébként nagyon-nagyon vicces is autó. Abszolút. Annyira jót tesz neki, hogy ilyen könnyű. Hát. Azt néztem az első körödnél, hogy itt azért még küzdöttél vele nagyon, eleje, hátulja, befordul-e. Igen. És az eleje a végére se lett elég meleg, azt néztem. Ennek ellenére balanszban így is pont az volt a második körömön már, hogy inkább a hátulja csúszott, tehát nem az eleje volt a szűk keresztmetszet, ott már, hanem a hátulja csúszott is sokat. Mert az meg már emelegedett? Igen, tehát hogyha az eleje még többet fog, akkor az még gyengébb, de élményre marha jó, csak a tempón nem segít. Szerintem vezetéstechnikát gyakorolni például remek kis járgány. Hát arra biztos, mert ezen mondjuk meg lehet tanulni kapaszkodni. Igen.
Első kör 44.977-es, összidő 1.24.500. 1/10 te nyertél. Mind a ketten jószarú rajtoltunk. Lehet, hogy a meleg slick az már annyira megfogja. Biztos, hogy az a baj, hogy nem tudja megforgatni, azt szerintem 100%. Mert egyébként a tulaj azt mondta, hogy nyugodtan, tehát ha ez a rajt automatika, semmi automatika, csak 8000-nél tartja a fordulatot, és nyugodtan ráengedjük, inkább egy picit forog alatta, de szépen elindul, de ez nem forgott, ez megtorpant. Pedig ereje van, tehát egyébként... Hát az egyébként látszik az egyenesben, hogy van ereje. Igen. Jó, rövidek a fokozatok. Ami érdekes volt, felváltásnál is, meg ugye nyilván visszaváltásnál is mindig kell rendesen kuplungolni. Igen, az egy picit szokatlan, mert ugye egy rendes szekinél nem szoktál. Visszaváltásnál mondjuk szoktam, de mindegy. Az volt egy pici ilyen ritmus törés, de egyébként marha jó. Meg hát megint valamilyen autónak látszó tárgy. Tehát. Igen, nekem azért tetszik jobban, mint egy go-kart többek között, mert hogy azért nagyobb van, azért valami rugózása, igen, mégis meg valami csak körbevesz. Igen, és nem pattogunk annyira az úton. Hogy van a kezed? Nagyon rosszul. Azért nem melegítettem, mert már éreztem, hogy az örülök, ha kibírom a... Egyébként 1/10 kaptál az első körön, 44.900. Hát ez csak az, hogy én meleg gumival mentem. Igen, maradt a 44.800-as ideje a Csabinak. Milyen az élmény? Hát igazából azt éreztem, hogy most én ebből nem tudok kihozni semmit. Tehát, hogy így minden egyes balkornyár az olyan volt, mintha egy tűvel szurkálnád a kezemet, úgyhogy így próbáltam túlélni. Ugye a melegítésnél ott már éreztem, hogy baj lesz, és akkor inkább nem melegítek, legalább annyival kevesebb ideig fáj, úgyhogy hát a végére elzsibbadt a kezem. Már a váltások se úgy mentek. Passzott gyors kocsi, tehát biztos, tehát, hogy nem, és jelenleg én erre nem vagyok képes, annyira nehéz vezetni, hogy nem bírja a karom. De jó autó. Tehát, hogy majd egyszer, ha egészségesek leszünk, meg ilyesmi, akkor biztos még mennék vele. Iszonyat kemény, emiatt ugye még a rázókon is pluszba ugrál, az még rángatja a karodat. Úgyhogy összességében már olyan tényleg, hogy birkózni kell vele, de érződik, hogy valami gyors, tehát sokkal gyorsabb lenne, mint most, amit én tudtam. Csabi tökéletesen megmelegítette, tehát iszonyat tapadásom volt, csak azt most a jobb kezem nem bírta el. Akkor már is átugrunk a Porsche-ra. Támogatónk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatónk az Xperion Kft. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Na, egy újabb ismeretlen vendéget köszönhetünk itt magunk mellett, Rafael Tamás, aki hozott egy csodálatos Porsche 911 GT3 RS, de rally autó változatot. Káp. Na tessék, még rosszul is tudom mondani. Semmi baj. Nem tudom, hogyha szólhatok. Ja, elnézést, szerintem a tulaj mondja. RS. Tehát ez a GT3 RS-ből készül a kap. Ez igaz. Úgyhogy mindenkinek igaza van. Akkor ennyi. Az a lényeg, hogy ugye jó pár héttel ezelőtt volt itt egy zöld utcai autón, vele Csabi csapott valami elképesztő időt, de hát ez most egy rally autó, és Rafi hozta, és nagyon sok vicces sztori van ezzel kapcsolatban. Az egyik, hogy látta Turán Frici Volkswagenjét, és azt szeretné megközelíteni. A másik, ami sokkal kellemetlenebb, hogy elkérte tőlem a Csabi telefonszámát, hogy felhívhassa még a forgatás előtt, hogy kell a kocsit beállítani. Így volt? Igen, teljesen minden szavad igaz. Üdvözlöm én is a nézőket titeket is. Hát minden szó igaz belőle. Valószínű, hogy itt közülünk van, akinek nagyobb tapasztalata van ezzel az autóval, mint nekem. Egyébként nyilván igen, ez egy rally autó, rally gumival. Persze egy R5-ös kocsitól szerintem itt nem lesz gyorsabb, de hát nagyon bízok a közöttem ülőkben. Te nagyon sokáig BMW-ztél, mikor jött a becsípődés, hogy átváltunk másik márkára? Ez 3 éve, tehát a becsípődés az nagyon rég megvan. 3 év volt egy lehetőségünk, hogy ezt meg tudjuk lépni. Hát aztán azóta egy kicsit ilyen szenvedős a dolog, de most már azt látjuk az alagút végét, úgyhogy most már csak menni kellene, amit természetesen ide nem lehet. De hát ugye ez egy ilyen szituáció. Persze. Legalább itt melegíthetted a kocsit. Csabi, mit vársz az autótól? Nagyon-nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. Ugye ennek a pályautós verziója, mert ugye ő is egy pályautóként született, és utána lett ez a RGT-s rally autó. A pályautós verziójával nagyon sokat mentem.
Ugye volt ilyenből sajátunk is, meg aztán Németországban is sokat mentem vele 24 óráson itt-ott, tehát azt ismerem elég jól. Nem tudom, hogy a rally verzió azon kívül, hogy persze kicsit más a futómű, meg magasabb, meg kicsit nehezebb, meg ez az, hogy miben változik, de nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy fog viselkedni. De már örömmel nézek rá is az autóra, az az igazság, úgyhogy már az jól esik. Jánosom? Hát nekem semmilyen tapasztalatom nincs ilyesmi. Én csak néztem Csabét, meg néha rádióztam vele, mikor ezekkel ment. Mentünk együtt is. Igen, egyszer vitt egy kört, akkor megforogtunk, hogy most nem megyünk ketten. Egyszer nagyon megmutatta, hogy igen, ez így kérdések, és ez mindezt a Norslásért. Nem, azt a Hungaroringen egyszer körbe vitt. Többször beszéltünk róla, hogy megyek majd az övével, de aztán mindig úgy döntöttem, hogy inkább nem, mert ismerem, hogy vigyáz a utcaira aztán. Én azt várom tőle, hogy valami nagyon jó időt fog menni. Persze nem hiszem, hogy az R5-ös a legjobb R5-ös időt megugorja, de szerintem a legrosszabbat viszont lehet, hogy átugorja. Hát az első R5-ös időt most már azért sok utcai autóval is megvertétek, tehát azt én is azt gondolom. Akkor a másodikat. Tehát, a másodikat? Az E20-as idejét azt szerintem lehet meg fogjuk tudni vele menni. Hát Csabi természetesen, mert ennek ez neki a hazai pálya. Én meg próbálom majd, amit ki tudok belőle hozni, kihozom aztán. Hogy áll a ralliba a gumiháború? Ezzel nem lehet menni. Hát igazániból mindennel lehet menni, valamivel nem szabad. Tehát, hát én nyilvánvaló, hogy a Magyar Rally Bajnokságban most ugye 2 gumimárka van, amivel lehet, ezzel a gumival, ami ezen az autón van, nem lehet menni, viszont ezekre az RGT kocsikra csak ez az egy cég gyárt rally gumit, vagy hogy mondjam szépen. Aztán, hogy most ez gyors, vagy lassabb, vagy nem tudom, de hát igazániból ennek az autónak ugye nem ez a jelentősége, hogy milyen gyors. Ez egy élmény vele menni, élmény nézni elvileg, tehát majd most kiderül, mert... Igen, mert te csak belülről látod, nem ugye? Mondjam, én nem akarok, tehát ugye versenyzők vagytok mindannyian, és ugye, hát én most reggel úgy keltem, ahogy egy versenyen szoktam, hogy WC, tehát én most jobban izgulok, mint hogyha bármit csinálni kell az autó, úgyhogy hát remélem, hogy jó lesz. Biztosan, játszátok le, srácok, és akkor lehet öltözködni. Megyek én. Jó, melegíts. Öltözzél, Jani. Viszont erősebb egy kicsit, mint a kupás. Tehát majdnem 500 lóerő. Úgyhogy az viszont nem rossz, de szerintem egyébként a szűkítővel gyorsabb lenne, mint tehát rallyba a szűkítővel gyorsabb lenne szerintem, mint annélkül, mert egyszerűen nem tudsz gyorsítani, nem tudsz, egyszerűen megijeszt kétszer úgy, hogy egész napodat végigkísérik. Hogy nem nyomod a gázt. Míg egy erdőben így azért, hogy megrémisztsz egy picit. Igen, utána azért már óvatosabb vagy. Utána az végigkíséri azt a hónapot is, nem vagy azt a napot tudod. Igen, főleg ha megfog. Még néha éjszaka arra ébreszt, tudod. Hogy még mindig ott vagyok az erdőben. De a sper az ugyanaz, ami van benne. Minden. Akarat van, azzal nincs baj. Igen, látom az gázra szépen. Tehát akarat van. Akarat. Berényi Lacival csináltuk, amikor először építettük, ugye, mert ebből ki kellett vágni a csövet minden, mert ugye a rallyban semmi nem jó, Tényleg? Persze. Be kellett újra csövezni, meg tehát az ilyen, azért komoly munka volt. Nagyobb munka, nem csak az, hogy más gátló is kész. Arrébb lehet vele állni, na. Parkolóházban jó lesz ez. Trailerre fölmegy. Trailerre felmegy magától. Azt, amilyet rajta. Mozog a hátulja sokat. Igen, sajnos még szerintem az a 30-as gumi az még neked lesz majd. Gondolod? Ennyire? Meg ugye azért ez egy kicsit olyan hogy mondjam, puhább azért. Pont attól, hogy magasabb meg rally, valószínűleg igen, puhább az egész beállítás. De gyorsan gyors, tehát hogy egyenesen előre halad. Törekszik. Nem azt mondta a Laci egyszer Berényi, hogy tolakodó. Tolakodó? Kívülről nem is láttam meg így, de azért ez így jól néz ki. Jól néz ki, meg a hangja, meg úgy meg arrébb megy tényleg. Tehát nagyon sokat mozog a hátul, még mindig azt látom. Pedig kemény. Hát úgyis te is melegítesz még rajta. Hármat lehetett váltani, ez nem olyan rossz.
Szerintem van még nekem a műhelyben rendes pályaszlika. Nekem is van, nekem hegyi van, tehát amivel mentem Igen, bele azt mondtad, a Mátrába, és szerencsétlen Kálmán. De jó indulatúan csúszik, tehát Meg azt beleváltasz, és nem marad abban a semmi, csúszás. azt úgy húzod, nem számít. Hát itt ilyen probléma nincs, mert azért az a 401 néhány newtonméter is ott van, igen. tehát hogy ugye itt nincs ilyen. Meg azért, most amire akár azért férfi munka ez. Első kör 45.033, összidő 1.24.531. Hát ez csúszik. Most vagy a Turbo S-sel egy szinten, mert az 986. Sajnos ez Közvetlenül mögötte. És ez ugye jobb az első. Ez a váltó csinálja egyébként, úgyhogy Igen, az első Fábia időnél a 45-900-nál jobb. Rendesen a váltó tetején van, hogy üresbe rakast? azt ugyanúgy csinálod, hogy meghúzod és üresbe Ja, rakod. ott Tehát jó. Hát bántsad. Egy másodpercre vannak az erőtök. Jánosom, kérlek szépen mondom neked az időt, 45.0, ami tizeden belül van a Turbo S-sel. Ugye nyilván megveri az első R5-ös időtöket, mert az 45 vége, de azért egy másodperce van a többi R5-től. Formula Renault, Twingo Super 1006 ezekkel vív. Elképesztően VB-s rajtod volt, az nagyon tetszett mindannyiunknak. Úgy mondta Rafi is, hogy volt akarat a járműben is, meg benned is. Milyen az élmény? Az a furcsa, hogy nagyon nem tapad, ugye én még azért mentem még egy kör Nem pluszba. tapad egyáltalán, Abszolút nem tapad. És ugye így, hogy az meg ugye extrém tapadás, egy ilyen ég és föld a két autó egymáshoz képest, miközben meg a iszonyat vezethető, de látod ő is. Csak így tudsz vele értelmesen befordulni, mert az elejét is ugyanúgy eltolja. És akkor kanyar elén el kell indítani a hátulját, vagy gázzal, és akkor így várni, hogy hova tudod bejátszani. Tehát, hogy valahogy nagyon nem tapad. De egyébként maga a kocsi? Hát az zseniális, tök könnyű. Tehát ahhoz képest olyan, mint ilyen könnyebb akkor. Nem, mert amúgy munka van benne, tehát hogy csak hogy nem az, hogy leszakad a karod. Tehát fizikailag nem annyira megviselő. A keresztben már rázódott a sikámba, akkor keresztbe is dob le róla, tehát, hogy azért, de ezeket mind ugye meg lehet tartani. Tehát az a jó, hogy nagyon kezelhető szerintem csúszás közben is. Igen, azt próbáltam itt, hogy egy kicsit az utcai hozzához közeledni a pályautóhoz. Igen. Hát el kell rontani. Még egy olyan rajtot, mert az nagyon tetszett Zolinak. Csak tényleg az a furcsa, hogy a GT3 RS-en, ami utcai gumi volt, az a Cup. Hát utcai szemisztik. Azt szerintem jobban tapad ennél. Meg most az, hogy az új volt, az lehet, hogy egyébként az még egy-két kör Még a kellett felület, volna. igen. De most már nem Hát tudom. ma azt mondtam, hogy most menjen még vele. Szerintem most már jó lesz. Ez ugyanígy Ezt néz ki. láttuk, ugyanígy nézett ki. Azért pofátlan. Azt mondta Rafi, hogy inkább a kerék forogjon el. Védjük a kuplungot, a gumiért nem kár. Igen, de tényleg a kuplung a legérzékenyebb pontja ezek. Hát Azon kell keveset lenni. ez felháborító, hogy így indul el. Milyen promót lehet meg ebből vágni? Üzembiztosan tudja. Igen. Szerintem legközelebb még egyszer elküldik, és hozunk neki valami jó. Már itt ajánlották egymásnak, hogy Rafinak van hegyie, Csabinak meg ugye van, tehát lehet erre Ebben a másik. kocsiban sokkal több van, mint amit... Milyen óvatos, direkt nem akar keresztbe csúszni. És látod, az a lényeg, hogy elbúztasd a legelén, különben nem kanyarodik be. Igen. De jó volt, mert várt vele. Igen. Várt a gyorsításra, hogy ne menjen keresztbe. Fú, nagyon kíváncsi leszek az időre is, meg arra, hogy milyen élménye van. Hát ő biztos, hogy ezeknek a betegek. Látszott a szemén. Igen. Vagyunk Mikor így már egy páran. készült. Igen. Csak valaki tudja is. Ott van, ahol ez volt, nem voltam. Igen. Hát ha Akkor sok is rá, lett. Igen. akkor... Igen. Gyönyörű. Ment a csúszkával.
Elment játszani? Hát érdekes, nem fordult vissza. Nem, pedig szoktuk mondani, hogy ez... Igen. És sok a felület a gumin, úgy látom. Első kör 44-3-14, összidő 1:23-7:77-es. Na, ahova vártuk. A Hyundai-jal van egy, tehát az 303, ez meg 3:17. 6000. Igen, és ugye az már 0:48-at tud a 0:48-at tud a Fabia R5 másodikra, tehát gyakorlatilag megfogja a harmadik szintű R5-öket, tehát Hyundai. Meg hát azért a Polo Supercar, Speedcar-t is megveri, Formula 2000, úgyhogy az sokat számított ez a 7-10. Majd hozunk rá rendes gumit is. Ez rendes gumival lehet, hogy bele tud kapargatni oda, ahova te szeretnél. Igen. Egyszer majdnem sok is lett. Láttuk, a második sikán szerintem hagyjad már! Dehogy! Egy dolgot mondtam neki, hogy a sikára full egyenesen menjen rá. De a kijárat volt rossz. Igen, oda dobja el. Igen, nem láttuk. Jó, szerintem a nézők sem vették észre. Pont jobbra néztünk. Egyik ilyenből lát, a másik ilyenből. Az majdnem sok volt, illetve hát az időben sok volt, de azon kívül nem volt rossz. 5 helyet húztál, 7/10-del jobb, és 5 helyet, mert ugye megvered a Turbo S-t, a Twingo RX-et, a Formula Renault, a Speedcar-t, és még a Szabó Krisztián Supercarját is. 44-3-14, és így 7000-re van a Hyundai R5-től, ahova vártuk is. Tehát, hogy igazándiból a harmadik szintű R5-öket már megfogja. Úgyhogy azért ez már nem olyan rossz eredmény, és azt beszélgettük, hogy nyilván másik gumival, meg még azért gondolom sok van benne. Igen, legfőképp a kigyorsítások hiányoznak nekem, tehát tényleg a hátulját kellett nagyon kontrollálni folyamatosan. Az nyilvánvalóan akár egy hegyi slicker, de egy sima pályaszlicker is ennél sokkal határozottabb, meg azzal keményebb is nyilván futóműben. Tehát az autó nekem lágy volt, de nyilvánvalóan ez a pályához hasonlítva. Ettől függetlenül imádom, ahogy mozog a hátulja, tehát hogy a súllyal gyönyörűen lehet játszani, amikor nem sok. de a kigyorsítások így is, tehát ha azt nem nézzük, hogy csekély hátul a tapadás, de így is nagyon mélyről lehet. Tehát azt a Porsche tulajdonságokat, hogy milyen mélyről ki lehet gyorsítani, azt olyan jól hozza, és aztán... Mélyről tudsz, csak nem tudsz hamargát padlót csak nem tudsz ezért, mert a tapadás limitált, viszont szerintem még csúszásban is olyan gyönyörűen lehet játszani, tehát hiper-szuper, én így is szeretem ezt az autót. Nyilván a nézőknek fel fog merülni az a kérdés, hogy miért tud 7/10-del gyorsabb lenni az utcai RS. Arra adj még választ, mielőtt a kommentháború kialakulna. Nagyon érdekes. Azon több volt a tapadás, például. Súlyba sincs nagy különbség, hiszen ennek hiába a kupás verzió, a pályautó az 1200 kg, vagy még az alatt egy picivel, így mire rally szabályokra átalakítjátok, ez is már 1003 körül 1003, így van. Tehát súlyba se jelentős a különbség, igazándiból az egy picit még keményebb volt. Tehát az jobban egy pályára hangolt, akármennyire hülyén hangzik, az jobban pályára hangolt autó, és azzal a gumival, amivel idejött, egyszerűen jobb volt a tapadás, tehát sokkal hamarabb ki lehetett gyorsítani, mint ezzel. Ezzel végig csúszkáltuk a kanyaríveket, ami marha jó. Így van. Esetleg időjárás egyébként, tehát nem tudom, akkor... Hát az nem. Az nagyjából hasonló, tehát meg arra próbálunk figyelni, hogy mindig egyforma időben forgassunk. Az nem hiszem, szerintem az úgy rendben volt. Nem, egyszerűen... Én is azt mondtam, hogy szerintem az a Michelin semi-slick az jobban tapadt. Az brutálisan fogott. Az úgy fogott, hogy úristen. Úgyhogy cserébe vélhetően rally körülmények között ez nyilvánvalóan sokkal azzal nem jutottak el az első kanyar is. Hát pontosan, tehát ezzel meg biztosan igen. Nagyon érdekes, hogy rally autóként is ekkora feeling ez az autó, imádom. Nagyon szépen köszönjük, hogy ekkora élményt okoztál nekünk és a nézőknek. A telemetriából egyértelműen látszik, hogy Csabi jobban uralta a Speedcar-t. Már az első kanyarokban 100 km/h felett fordul, míg Jani csak 90-ig tud gyorsulni. Csabi 0-60-as ideje 2,863 ezred másodperc. Nagyon meglepő adat, hogy a durva rajt ellenére nem ott mérjük a legnagyobb gyorsulási G-erőt, hanem Csabi első körén a hosszú egyenes közepén az autó elképesztő 99 G-s gyorsulást produkál. A sikánban szintén Csabi a gyorsabb. Mindkét pilóta 100 felett kezdi meg a második kört. Csabi 120 km/h felett fordul be az első kanyarokba a fehér aszfalton. Az egyenes végén a maximális sebessége 133,73 km/h.
Megemlítésre érdemes még a maximális oldalgyorsulás, ami esetünkben 1,56 G. A Rally Porsche-val Jani rajtja sikeredik jobban, 3,25 ezred másodperc alatt el is éri a 60-at, ezzel csak kicsivel elmaradva a Speedcartól. A rajtban mért gyorsulás 1,6 G. Az első körben az egyenes végéig nagyon hasonló a fiúk teljesítménye, ott viszont Csabi tovább vár a fékezéssel, és egészen 139,24 km/h-ig gyorsul. Innentől Csabi át is veszi a vezetést, és a kanyarokban körülbelül 10 km/h-val gyorsabb, mint Jani. A célt 114,32 km/h-val lépi át. A második kör elején Csabi 132 km/h-val fordul a fehér aszfalton. Jani a lassabb beérkezési sebességének köszönhetően valamivel jobban tud kigyorsítani. A második próbálkozásra Csabi az egyenesben egészen 143,89 km/h-ig gyorsul, az utcai GT3 RS csak 140,42 km/h-ra volt képes. Jani az utolsó sikánban furcsa módon tempót veszít. Érdekes, hogy másodjára csak 113 km/h-val látja meg a célt Csabi. Veletek találkozunk a jövő héten, addig tudjátok, Insta, Facebook, YouTube. Sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.